Tisztelt államtitkár úr, kedves elsőéves hallgatók, tisztelt kollégák, hölgyeim és uraim! Az egyetem hallgatói és vezetői számára minden tanévben két ünnepség a legfontosabb. A júliusi diplomaátadás, ahol a végzősök, és a szeptemberi tanévnyitó ünnepség, ahol az elsőévesek a főszereplők. Az avatással véget ér egy képzési ciklus, az évnyitóval pedig elkezdődik egy újabb. Eközben a színfalak, vagyis az egyetem, és a rendezők, vagyis az oktatók majdnem ugyanazok, de a szereplők, a hallgatók váltják egymást. Azért a dolog ennél egy kicsit bonyolultabb. A végzős hallgatók számára életük egy igen fontos szakasza fejeződött be a diploma átvételével, éppen ezekben a napokban vagy hónapokban kezdik el hivatásukat gyakorolni, már amennyiben sikerült megtalálniuk a nekik kedvező munkahelyet. Az önök számára pedig most kezdődnek az egyetemi évek, de ahogyan a tanulás nem ért véget a diploma átvétele után, úgy önök sem véletlenül, előzmények nélkül, hanem hosszabb, rövidebb, előkészületi folyamat eredményeképpen nyertek felvételt a Semmelweis Egyetemre. Egészen biztos, hogy vannak önök között olyanok, akik csak az utolsó pillanatban a pontszámok és a választható egyetemek kínálatát böngészve jutottak elhatározásra. Sokan az életre szóló döntést az érettség évében hozták meg, de a legtöbben nyilván már gimnáziumi tanulmányaik alatt eldöntötték, hogy az egészségügyet választják hivatásul. Talán az sem ritkaság, ha valaki még hamarabb, akár már az általános iskolában jutott ilyen elhatározásra. Ne vegyék dicsekvésnek, de nagyon büszke vagyok arra, hogy még 10 éves sem voltam, amikor már tudtam, hogy orvos, mi több, kutató orvos leszek. Soha nem felejtem el, hogy egy délután éppen hazafelé tartottam az iskolából, amikor egy járókelő megkérdezte, hogy tudom-e merre van a Baranyai utca. Mivel oda jártam iskolába, pontos útbaigazítást tudtam adni. Az elégedett érdeklődő köszöneti jelejű férfiasan a tenyerembe csapott és megkérdezte, na öcskös, és mi akarsz lenni, ha nagy leszel, mérnök vagy focista? Önnézetesen azt válaszoltam, hogy kutatóorvos. Mire mélyen elgondolkozott, de láttam rajta, hogy nem nagyon tud mit kezdeni ezzel a foglalkozással, és a gyermektől szokatlan határozottsággal sem, ezért hamar ott hagyott az utcám. Kedves gólyák, fél évszázaddal ezelőtt megfogalmazott döntésem mellett végig kitartottam, és ma valamivel több mint 40 évvel a sikeres felvételém után is kutatóorvos vagyok. Egy a lényeg, hogy ha Isten segítségével most itt vannak köztünk, akkor önök is legyenek kitartóak és hűek a választásukhoz. Hippokratésznek tulajdonítják a következő híres aforizmát. Salus aegroti suprema lex exto. A beteg java a legfőbb törvény. Az egészségügyet talán minden más hivatástól megkülönbözteti az ösztönös és önzetlen szándék a segítségnyújtásra. Az anatómiát, a gyógyszertant és a szívsebészetet meg lehet tanítani, és meg lehet, sőt meg is kell tanulni. Az ember szeretetet és embertársaink testi és lelki problémái iránti érdeklődést és fogékonyságot már jóval nehezebb tudatosan elsajátítani. Ha a gyermekkori emlékeimben idézett két további hivatásra gondolok, akkor azt kell mondjam, hogy a mérnök terveit szakértők hada ellenőrzi, mielőtt a hidat megépítik. A focista pedig csapatban játszik, és ha jó a csapat, akkor van kinek passzolja a labdát, és nem feltétlenül neki kell a kapuba rúgnia azt. Az orvos és az ápoló is konzultálhat a beavatkozás előtt tapasztaltabb társaival, sőt, a legkomolyabb beavatkozások igazi csapatmunka nélkül el sem képzelhetőek. Vannak azonban olyan helyzetek, amikor egy például ügyeleti szituációban egyedül maradunk a beteggel, és alig néhány perc áll rendelkezésünkre a megfelelő döntéshez. Ilyenkor gyakran csak utólag derül ki, hogy a szakma szabályai és erkölcsi normái szerint jártunk-e el, vagy hibát vétettünk. A 80-as években egy körzeti éjszakai ügyeletben dolgoztam, részben azért, hogy orvosi tudásomat az oktatás mellett se felejtsem el, részben pedig azért, hogy az akkor sem túlságosan magas kutatói fizetésemet kiegészítsem. Este 8 körül, szinte mindjárt az ügyelet kezdete után, idős, eszméletlen nőbeteghez kellett kivonulnom. A fizikális vizsgálat egyetlen érdemi eltérés mutatott, erős verejtékezést, amely a csuklótájaikon volt a legkifejezettebb. A ritka, de jellegzetes tünet alapján egyértelmű volt számomra, hogy a kezelt cukorbeteg hipoglikémiás kómában szenved, amit az orvosi táskámban levő összes glükóz ampulla vénás beadásával próbálta meg elhárítani. A beavatkozás sikeres volt, a beteg eszméletre tért, és a kórelőzmény lényeges elemeit már maga mesélte el nekem. A szakma szabályai szerint azonban korára és alapbetegségére tekintettel kórházba kellett utalnom. Másnap az ügyeletvezető telefonja riasztott fel, aki közölte, hogy hibáztam, mert nem ismertem fel a szívinfarktust,
pedig erre a verejtékezés alapján gondolnom kellett volna. A helytelen diagnózis és a nem sürgősségi beutalás miatt a beteg reggelre meghalt, így az ügyeletvezető. Büntetésem az azonnali felfüggesztés és hatósági vizsgálat kezdeményezése volt. Nem tudom, hogy esti páciensem halála, vagy a felelősségre vonás okozta a nagyobb elkeseredést bennem. Következő néhány napot lelkiismert furdalástól és a várhatóan súlyos büntetéstől való félelemtől gyötörve töltöttem, miközben az összes elérhető szakkönyvben áttanulmányoztam a szívinfarktus és a cukorbetegség differenciál diagnosztikáját. A verejtékezés mindkét betegség tünetei között előfordul. Nem csigázom a kedves hallgatóság kíváncsiságát. A korbanztani vizsgálat végül engem igazolt és megállapította, hogy a betegnek nem volt infarktusa, hanem azért halt meg, mert a kórházban nem adtak több cukrot neki, vércukor szintje ezért ismét lezuhant. Az ügyeletes kórház orvosai nem fogadták el a beutaló diagnózist, és nem folytatták az általam elkezdett sikeres terápiát, hanem egy jelentéktelen EKG eltérés miatt tévedésből infarktussal kezelték a beteget. A kicsit leegyszerűsített, de megtörtént esettel arra szeretnék rávilágítani, hogy az orvosi ápolói hivatás egyszerre gyönyörű és félelmetes. Amikor az eszméletlen beteg az általam beadott injekció hatására kinyitotta a szemét, katartikus élményben volt részem. Amikor a beteg haláláról és felfüggesztésemről értesültem, szörnyű szenvedést és kudarcélményt éltem át, majd amikor a patológus végül mégis engem igazolt, akkor az megint csodálatos érzést jelentett, azzal együtt, hogy sajnálatos módon az elvesztett beteget már senki nem támaszthatta fel. Talán a veszélyek és a szépségek mellett még egy szempontra hívnám fel a figyelmüket. Az egészségügy gyakorlásához az orvosnak vagy az ápolónak ízig-vérig gyakorlati szakembernek kell lennie, és megfelelő attitűdökre van szükség, amelyeket mestereitől kell elsajátítaniuk. A szőlőszem kicsin gyümölcs, egy nyár kell hozzá mégis, hogy megérjék, mondja Szilveszter az apostol Petőfi Sándor versében. Nagyon sok idő, fáradtság és pénz kell ahhoz, hogy egy tanítvány beérjen és jó szakember legyen, vagyis a jó földbe esett ma kihajtson. Éppen ezért kell az egészségügyi képzésbe, általában a felsőoktatásba és az orvosi kutatásokba minél többet befektetni, hiszen az ország fejlődését, előrejutását alapvetően szellemi potenciálja határozza meg. A gazdasági nehézségekből való kilábalás nem képzelhető el a kiművelt emberfők sokasága nélkül. A felsőoktatás megtérülés ideje hosszabb, mint egy banké vagy egy autógyáré, és nehezebben is értelmezhető. A közelmúltban elhunyt Nobel és Semmelweis Budapest díjas Oláh György szavaival, a képzés olyan, mint a házépítés. Jó alapra lehet csak felépíteni a házat. Meggyőződésem, hogy az oktatás játssza a legfontosabb szerepet ennek a nemzetnek a jövőjében. Sokan mondják, hogy ez rengeteg pénzbe kerül, és egy kis ország nem engedhet meg magának túl sokat. Ez biztos, de úgy kéne felfogni, hogy ez befektetés a jövőbe. Oláh György gondolatait és az egészségügyi felsőoktatási képzés értékét kétszeresen húzza alá rezidens orvosaink helyzete. Először azzal, hogy távozásukkal itthon betölthetetlen űrt hagynak maguk után, másodszor, amikor helyüket kitűnően megállják külföldön. Remélem, hogy önök közül a legtöbben Magyarországon állják majd meg a helyüket, és nem felejtik el azt sem, hogy a beteg java a legfőbb törvény. Salus aegroti, suprema lex exto. Köszöntöm elején elnagyolt képet festettem az egyetemről és a hallgatók érkezésének és távozásának ritmusáról. Azt mondtam, hogy a színfalak és a rendezők majdnem ugyanazok. Ezt a majdnem szót kell most árnyalnom. Természetes, hogy időről időre változik az oktatói gárda, ki éppen elmegy, ki éppen most érkezik. Ingatlan állományunk és műszerezettségünk is folyamatosan változik. A közel 250 éve Semmelweis Egyetem története egy külön értekezést igényelne. Mint tudják, 2019-ben ünnepeljük az alapítás negyedévezredes évfordulóját, de a 2017-es év is egy különleges eseménnyel vonul be az egyetem történetébe. Ebben az évben ugyanis a Semmelweis Egyetem öt kara egy hatodikkal bővül. Az általános orvostudományi, a fogorvostudományi, gyógyszerésztudományi, egészségtudományi és egészségügyi közszolgálati kar mellett első ízben köszönhetem nagy tisztelettel a Pető András kart és annak vezetőit, hallgatóit, akik a 2017-18-as tanévtől kezdve a Semmelweis Egyetem részeként vesznek részt egyetemünk életében. Szívből kívánom, hogy az új kar valamennyi munkatársa érezze, az integráció ezen lépésével a Semmelweis Egyetem és a Pető András főiskola is nyert. Rektorként ígéretet teszek arra, hogy a Semmelweis Egyetem nem csak megőrzi, hanem megerősíti az egykori főiskola minden értékét.
Beszédemet hadd fejezzem be Szent Györgyi Albert gondolatával, ami a mesterhez és tanítványhoz, régi és új egyetemi polgárokhoz egyaránt szól. Az iskola dolga, hogy megtanítassa velünk, hogyan kell tanulni, hogy felkeltse a tudás iránti étvágyunkat, hogy megtanítson bennünket a jó végzett munka örömére és az alkotás izgalmára, hogy megtanítson szeretni, amit csinálunk, és segítsen megtalálni azt, amit szeretünk csinálni. Köszönöm, hogy figyelmükkel kitüntettek. Most tisztelettel felkérem dr. Palkovics László államtitkár urat ünnepi beszédének megtartására. Ich möchte Herrn Staatssekretär dr. László Palkovics bitten, seine feierliche Rede zu halten. I kindly ask dr. László Palkovics, Minister of State for Education, to hold his ceremonial address. Tisztelt rektor úr, rektorhelyettes urak, dékán hölgyek és urak, kedves oktató kollégák és mindenkit kedves hallgatók. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit a Szemüveszi Egyetem tanítóján, és külön üdvözlöm azt a 2747 elsőéves hallgatót, akik úgy döntöttek, hogy e nemzetközileg is elismert intézmény falai között folytatják a tanulmányaikat. Én is kiemelten szeretném köszönteni a Pető András kor oktatóit és hallgatóit, hiszen a két felsőoktatási intézmény szenátusának támogatásával idén augusztus 1-én sikeresen megtörtént a Pető András Főiskola és a Szemüveszi Egyetem integrációja. Ez a gyakorlatban azt jelenti, hogy mostantól a Pető András kar és a konduktív pedagógiai központ a Szemüveszi Egyetem kerekítei között működik tovább, lehetőséget teremtve ezzel a kar további fejlődésére, a rehabilitációs kapacitások növelésére, valamint a jövő gyógyító szakembereinek klinikai tapasztalatszerzésére és szemléletformálására. Ezúton is köszönöm mindkét egyetem vezetőinek és munkatársainak, hogy a sikeres integrációban aktívan közreműködtek. A Szemüveszi Egyetemre beiratkozott és már itt tanuló hallgató biztosan tudják, de mégis érdemes kiemelni, milyen történelmi múltal rendelkező intézmény segíti önöket a hivatásuk elsajátításában. A Szemüveszi Egyetem 2018-ban ünnepli Szemüveszi Ignác születésének 200. évfordulóját, 2019-ben pedig az egyetem fennállásának 250. évfordulóját. Egy olyan intézmény falai között tanulnak, amely szó szerint iskola példája a minőségnek, a kimagasló színvonalnak és a versenyképes oktatásnak. Ami a zenei életben Kodály Zoltán, a labdarúgásban Puskás Ferenc, az egészségügyben Szemüveszi Ignác. Erről a névről mindenki azonosítani tudja hazánkat, az egészségügyet, az orvostudományt, a kor diktáló nézetein túlmutató megoldásokat és a kitartásból adódó életeket mentő eredményt, az innovációt. És hogy mit jelent a mában, a jelenben a Szemüveszi Egyetem? Álljon itt néhány beszédes adat. Az intézmény hazánk legnagyobb orvos és egészségtudományi hallgatói létszámával rendelkezik, és a nemzetközi rangsorokban a többi hazai egyetemhez képest a legelőkelőbb helyet foglalja el. Az egyetem több mint 4500 orvostan hallgatójával, 900 fogorvos hallgatójával, 750 gyógyszerész hallgatójával és 3500 egészségtudományi karon hallgató diákjával a régió legfontosabb képzőintézménye, és hazunk lakosságának biztonságos ellátása sem lenne lehetséges a Szemüveszi Egyetem részvétele nélkül. Az intézményben 6 kar és PhD iskola működik, 3 nyelven folyik az orvos, fogorvos és gyógyszerész képzés. Az orvostudományi képzésben résztvevők 36%-a, az egészségtudományi képzésben résztvevők 35%-a a Szemüveszre jár. A hallgatók egyharmada, 3800 fő, 5 kontinens 60 országából érkezik, és a túljelentkezés minden évben jelentős. A Szemüveszi Egyetem ugyanakkor az ország legnagyobb betegellátó intézménye is, a járó és fekvő betegek 6,2%-át gyógyítja országos szinten, Budapest és Pest megye ellátásának pedig 17%-át végzi. Tavaly 91 ezer fekvő beteg 122 ezer esetét és 290 ezer járóbeteg 2,4 millió esetét látta el. Több szakmai területen, így a felnőtt szívtranszplantáció vagy a májtranszplantáció esetében egyedüli országos ellátó. Mindezek mellett a klinikumhoz kapcsolódó tudományos eredmények is kiemelkedőek. Az elmúlt nem egészen 2 év kancellári tevékenységének köszönhetően az egyetem likviditása működése stabil, a korábbi időszak jelentés költségvetési hiánya megszűntek. És persze ne feledkezzünk mindezek mellett arról a jelentős tudományos eredményről sem, amely az egyetemet a nemzetközi térben is láthatóvá és pozícionálhatóvá teszi. Ezek a sikerek, a valóban sokat mondó számok, azonban mindezek mellett beszélnünk kell a fejlesztés szükségességéről is. Az itt folyó gyógyító és oktató tevékenység és eredmények egy sokkal fejlettebb infrastruktúrát és képzést igényelnek, olyat, amely jobban tud igazodni a kor igényeihez.
Ennek megújítására tettünk ígéretet, ezért a múlt és a jelen után most vegyük számba mindazt, amit a Semmelweis Egyetem számára a jövőt jelenti. A Semmelweis brand az elméleti orvos és egészségtudományi képzés mellett a gyakorlati egészségügyi ellátás, a kutatásfejlesztés és innováció, illetve ezen túlmutatóan a nemzetgazdaság fejlődésének egyik motorja lehet. De ne csak akkor, ha helyesen kezeljük azt a kihívást, amelyet az orvos és egészségügyi szakemberképzés állít elünk, továbbá képesek leszünk a kutatásfejlesztési és innovációs tudástőkére alapozva fellendíteni a hazai egészség és gyógyszeripart. Ennek kulcsa pedig nem más, mint az innovatív fejlesztéseket középpontba helyező, azokat támogató intézményi keretrendszer, amely egyszerre képes menedzselni a szertágazó tevékenységeket, képes oktatni, kitalálni és kipróbálni új megoldásokat, és a lehető legtöbb helyről forrásokat bevonni és mozgósítani. Más szóval szükség van egyrészt az oktatási és kutatási feltételrendszer megújítására, a betegellátás és a gyakorlati képzést fejlesztésére, valamint az Egészséges Budapest programhoz kapcsolódó vállalásaink teljesítésére. Az orvosképzésnek új irányokat, a betegellátásnak új lehetőségeket, a kutatásfejlesztésnek pedig új feladatokat kell szabnunk, és mindehhez biztosítanunk kell a megfelelő tárgyi infrastruktúrát, amelyek együttesen eredményezik majd a magasabb színvonalú gyógyítást és oktatást. A nyomás az egészségügyi és szociális ellátórendszeren óriási. Egyrészt azért, mert az orvos és egészségtudományi képzések a felelősek azért, hogy a magyar egészségügy szakember igényét valamennyi szükséges területen biztosítsák. 2020-ig éves szinten átlagosan mindegy 1000 orvos, 185 fogorvos és 120 gyógyszerész életkorból fakadó nyugdíjazására és új szakemberekkel való pótlására kell számítanunk. Ez már önmagában is egy komoly feladat, nem beszélve az Európa szerte ismert jelenségről, az előregedő társadalomról, amely további kihívásokkal terheli a kontinens egészségügyi rendszereit. Egy szóval épp időszerű, hogy a várt kormányzati döntés követően az elmúlt évben előkészített Semmelweis 21 projekt elinduljon. Szeretnénk elérni, hogy az elméleti, gyakorlati és klinikai gyakorlati oktatás-kutatás összehangolt fejlesztésével az előttünk álló 10 évben a Semmelweis Egyetem Közép-Európa vezető orvostudományi intézményévé váljon, és bekerüljön a világ legkiemelkedő 100 egyeteme és a legkiválóbb 50 orvostudományi egyeteme közé. A klinikai épületek felújításával a betegellátási és egyben gyakorlati oktatási körülmények lényeges javulását érhetjük el, képzés megújítása pedig a jelenlegén vonzóbbá teheti mind az orvosképzést, mind a gyógyszerészképzést, mind pedig az egészségügyi szakemberek képzését hazai és nemzetközi viszonylatban egyaránt. Teendőnk ebből is látszik, van bőven, és az elmúlt hónapok tervezésének és döntéseinek látható, majd hamarosan érezhető hatásai lesznek. A fejlesztés egyik első elemeként történt meg, közel 2,5 hónapja, az egészségtudományi kar új épületszárnyának az alapkőletétele, amelyet a kormány 1,4 milliárd forinttal támogatott. Előttünk áll azonban még a budai gyermekellátás megoldása, a gyógyszerészkar fejlesztése, a fogászati ellátások megújítása, a szív- és érgyógyászat, a transzplantáció fejlesztése, és nem várhat magára a dél-budai centrumhoz szükséges kapacitások biztosítása sem. A terveink nagyívűek, éppen ezért a Semmelweis 21 program nem csupán a hazai felsőoktatás kiemelt projektje, hanem fővárosunk és végsősorban a Magyarország egyik legfontosságú vállalása is. Nagy levegőt kell tehát vennünk, és közösen, lépésről lépésre megvalósítani mindazokat a célokat, amelyek a képzés, a betegellátás és a kutatásfejlesztés színvonalát és versenyképességét egyszerre és nagyságrenddel növelik. Mert amit látni szeretnénk, az nem más, mint egy igazi 21. századi egyetem. Ha megengedik, néhány szót részletén szólnék arról, hogyan képzeljük az itt folyó oktatás tartalmi és szerkezeti megújítását. 3 évvel ezelőtt a Fokozatváltás a felsőoktatásban című stratégiai dokumentumban lefektettük mindazokat az elveket, amelyek a megújulás alapját jelentik. A klinikai gyakorlati képzés súlyának erősítése, az oktatás kapacitásának és nívójának fejlesztése, a modern, digitális képzési módszertan és tananyagok kidolgozása, a korszerű egészségügyi tevékenységre és hatáskörökre való gyakorlatorientált felkészülés elősegítése, továbbá az orvostudományi képzés mellett az egészségtudományi alap- és mesterképzési szakok fejlesztése, a felnőtt képzési tevékenység kiterjesztése mind azt eredményezik, hogy az orvos és egészségtudományi képzések a jövőben is nemzetgazdaságunk versenyképességének a motorjai lehetnének. Az oktatás személyi feltételek biztosítása mellett azonban nem feledkezhetünk meg arról a tényről sem, hogy az elmúlt évtizedek robbanásszerű technológiai és szervezeti változások zajlottak le az orvoslás és ápolás területén is, amely megköveteli az eddigi oktatási paradigma megváltoztatását. A hallgatócentrikusság, a teammunka, az evidenciákon alapuló gyakorlat erősödése új képzési módszertanok kívánnak tőlünk. Olyan szakembereket kell képeznünk, akik a szemünk előtt zajló változásokra képesek reagálni, és egyben a technológiai újításokkal együtt járó hatékonyságjavulást elérni és fenntartani is tudják.
Szükséges továbbá az egészségügyi szakdolgozók élethosszígtartó tanulási igényeinek és lehetőségeinek biztosítása, valamint az egészségügyi szakdolgozók karrier lehetőségeinek, társadalmi presztízsének, mobilitási lehetőségeinek és életpálya modelljének a konstrukciója. Tisztelt hallgatóság! Céljaink, terveink, mint ahogy ezt önök is látják, ambíciózusak, és a nagyléptékű fejlesztést csak közösen az intézmény jövőjét magunk előtt vizionálva tudjuk megvalósítani. Köszönet illeti a Semmelweis Egyetem kollégáit, vezetőit, akik sok éves orvoslásban és oktatásban szerzett tapasztalatikat velünk megosztva, és együtt gondolkodva hozzájárultak ahhoz, hogy az intézmény a 21. század nemzetközileg is meghatározó, a környezeti változásokra hatékonyan reagáló és gazdasági fejlődést támogató szakegyetemévé válhasson. Hiszek abban, hogy a Semmelweis Egyetem fejlesztése erősíteni fogja az intézmény oktatási és kutatási piacon betöltött pozícióját, a betegellátás minőségét, hatékonyságát és biztonságát egyaránt. Biztos vagyok abban, hogy a fejlesztés innovációs hatása is jelentős lesz, hisz új dimenziókat nyit majd, és láthatóbb nemzetközi eredményeket biztosít a számunkra. A fejlesztés támogatja az egészség és gyógyszeripari kutatás hazai kiteljesedését, korszerű és gyakorlatorientált tudást biztosít, és nem utolsó sorban vonzó perspektívát jelenti meg az orvos és egészségtudományi oktatói pályát is. Tisztelt hallgatók! Ez a változás önökért történik, az önök jövőbeli sikerei karrierjéről szól. Szeretnénk, ha magasabb színvonali képzéseket, gyakorlati ismeretanyagot és gazdagabb tudást kapnának, amelyek révén közösen képesek leszünk felszínre hozni az oktatás, kutatás, gyógyítás egységében rejlő további lehetőségeket. Kívánok önöknek olyan tanévet és olyan egyetemi éveket, amely a fejlődésükről, a kiteljesedésükről és egyéb, amely az egyéni és közös céljaink elérésről szól. Köszönöm, hogy meghallgattak. Államtitkár úr, köszönjük szépen! Felkérem dr. Szabó Bence Tamást, a doktorandusz önkormányzat elnökét, hogy tartsa meg köszöntőjét. Vielen Dank, Herr Staatssekretär. Ich möchte Herrn Dr. Bence Tamás Szabó, Präsident der Universitätsverwaltung der Promotionsstudenten bitten, seine Rede zu halten. Thank you, Minister of State Parkovic. I would like to ask Dr. Bence Tamás Szabó, President of Semmelweis University Doctorandus Students Union, to hold his speech. Tisztelt államtitkár úr, tisztelt rektor úr, tisztelt kancellár úr, tisztelt professzor asszonyok és urak, kedves első éves hallgatók, tisztelt vendégek. Ezúton is köszönöm rektor úr megtisztelő felkérését, hogy a hallgatók nevében beszédet tarthassa. Nagy örömmel tölt el, hogy önökkel és veletek, első éves hallgatókkal együtt ünnepelhetem az új tanév kezdetét. Kedves első éves hallgatók, kedves gólyák! Mindenek előtt szívből gratulálok nektek. Pár hónappal ezelőtt bebizonyítottátok, hogy helyetek van a Semmelweis Egyetem hallgatói között, köztünk. Fárasztó időszakon vagytok túl, de remélem, hogy volt alkalmatok megünnepelni munkátok gyümölcsét. Visszaemlékszem, hogy amikor ugyanúgy ott ültem a nézőtér soraiban, mint ti, izgatott voltam, hogy mi vár majd rám holnap után, és azon tűnődtem, hogy hogyan is kezdjek neki ennek az egésznek. Pár tapasztalatomat szeretném megosztani veletek, veled. Tanulj meg tanulni. Ezt sok esetben hallottam tanáraimtól első éves hallgatóként, de mégis hogyan, kérdeztem magamban. Egyedül vagy inkább a többi csoporttársammal? Azonnal az előadás után olvassam át a jegyzeteimet, vagy csak a számonkérés előtt egy héttel kezdjek hozzá? Ezt te magad fogod eldönteni. De kísérletezz, hogy megtaláld a leginkább hozzád illő módszert. Tudd, hogy mit kell megtanulnod. Egy anatómia tanáromtól hangzott el még az első évben, ha nem tudom is, a tudás egy szintje. Fontos, hogy légy tisztában az anyaggal, tudd, hogy mit tanultál meg, és mit nem. Ha valóban kimaradt a nervus cutaneus surae medialis, ez egy ideg a lábszáradon, pontos lefutása, és ez remélhetőleg még vizsgai időszak előtt derül ki, akkor tudd, hogy ez még kimaradt, és meg kell tanulnod. Tiszteld a tanáraidat. Tiszteld a hallgatótársaidat, tiszteld az embereket magad körül.
Az évek során kikristályosodott bennem, hogyha kellő alázattal és beleéléssel figyeltem azokra az emberekre, akikkel kapcsolatba kerültem, sokkal több lehetőség nyílt meg előttem. Halld meg és hallgasd meg a körülötted levőket, mert így jó pár félreértést és ebből származó konfliktust kerülhetsz majd el. Kérdezni ér. Ha valamit nem értettem és fontosnak tartottam, megkérdeztem. Tény, hogy egy 400 fős előadás közepén ülve felemelni a kezedet és kérdezni, miután a tanárod felszólít, nos, hogy őszinte legyek, kellett hozzá bátorság, hogy ennyi hallgató előtt beszéljek. Egy biztos, megéri időben kérdezni. Nem utolsó sorban lehet, hogy így értékes órákat spórolsz meg felesleges Google-ös keresgélés helyett. És ha már szóba került az internet, ne feledd, a való életben alkalmazott kommunikáció sokszor eltér a közösségi oldalakon megszokottól. Így, ha idegen helyiségbe lépsz be, köszönj, mutatkozz be, és mondd el, hogy miért vagy ott. Az adott teremben levők nem fogják látni a profilodat, érdeklődési körödet, úgyhogy segíts nekik. És még egy tipp. Élvezzétek mindannyian, hogy hallgatók lehettek a Semmelweis Egyetem polgáraiként. Üdvözöllek benneteket közöttünk, és sok sikert kívánok nektek. Köszönöm szépen. Köszönjük a beszédet! Kedves vendégeink! Az első évfolyamra beiratkozott külföldi hallgatóinkat a Külföldi Hallgatók Titkárságának igazgatója, dr. Mócsai Attila professzor úr köszönti németül és angolul. Vielen Dank, Herr Szabó! Sehr geehrte Damen und Herren! Es folgt nun die Begrüßung unserer ausländischen Erstudierenden von Herrn Professor Dr. Attila Mócsai, Direktor des Sekretariats für internationale Studierende auf Deutsch und auf Englisch. Thank you for your speech. Dear guests, now Professor Dr. Attila Mócsai, Director of the Foreign Language Secretariat, will greet the first year English and German language students. Liebe neue Studenten der Semmelweis Universität. Seien Sie an der Semmelweis Universität im 35. Studienjahr des deutschsprachigen Studienganges herzlich willkommen. Wir freuen uns, dass Sie für Ihr Medizinstudium unsere Universität gewählt haben. Sie stehen vor den schönsten und wahrscheinlich aufregendsten Jahren Ihres Lebens. In den nächsten Jahren werden Sie detailliert lernen, wie der menschliche Körper unter physiologischen und pathologischen Umständen arbeitet und wie man die verschiedenen Krankheiten erkennen und heilen kann. Die Themen Ihres Studiums werden einen diesen großen Bereich abdecken, von den molekularen Einzelheiten der Schrittmacherzellen des Herzens bis zur Behandlung von Autoimmunkrankheiten oder Wiederherstellung von abgebrochenen Zähnen. Zusätzlich werden Sie lernen, wie man schwache und kranke Menschen mit Bescheidenheit und Verantwortung behandeln sollte. In einer Woche fangen Sie Ihr Studium an einer Universität, nicht mehr an einer Schule an. Das Wort Universität stammt vom lateinischen Universitas Magistrorum et Scholarium oder Gemeinschaft der Lehrenden und Lernenden. Dementsprechend werden Sie gleichberechtigte Bürger der Universität sein und wir werden mit Ihnen zusammen für das gemeinsame Ziel arbeiten, Ihnen unser Wissen weiterzugeben, damit Sie unsere Generation erfolgreich behandeln, unser medizinisches Wissen weiter vertiefen und diese Kenntnisse dann an Ihre Kinder, unsere Enkelkinder weitergeben können. Obwohl es oft anders aussieht, wir haben auch sehr viel von Ihnen zu lernen. Es gibt zahlreiche Beispiele, an denen ich selbst Mechanismen und Zusammenhänge erst dann richtig tief verstanden habe, als ich sie unseren Studenten erklären und mit ihnen besprechen musste. Wir lernen besonders viel von unseren ausländischen Studenten, die aus einem anderen Land mit einer anderen Sprache, einer anderen Kultur und einer anderen Vorbereitung kommen. Ihre Moral und ihre menschlichen Qualitäten konnten wir mehrmals als sehr positives Vorbild nehmen. Es freut mich, an diesem gegenseitigen Zusammenarbeit
in den nächsten Jahren mit Ihnen aktiv teilzunehmen. Im Namen der Leitung des deutschsprachigen Medizin, Zahnmedizin und Pharmaziestudiums wünsche ich Ihnen viel Erfolg, viel Freude und viel Begeisterung während Ihres Studiums. Ich bin sehr froh, sehr stolz und sehr dankbar, dass Sie für Ihr Studium die Semmelweis-Universität gewählt haben. Dear students, relatives, guests, ladies and gentlemen, it is my great pleasure to welcome you at the opening of the new academic year of the Semmelweis University. My special welcome goes to our freshmen who are about to start their studies at one of our faculties of medicine, dentistry, pharmacy, or health sciences. Semmelweis University has a tradition of almost 250 years of fulfilling its three missions of education, research, and patient care. We started our foreign language program for German students 35 years ago, which was soon followed by the establishment of the English language program. Today, we have thousands of international students from Norway to Iran, from Canada to Japan. Although you might study in newer buildings and learn newer techniques, your education will still be based on the same proven quality and rigor as that of thousands of doctors around the world who also received their education here in Budapest. It is this quality and rigor that has made Semmelweis University one of the top 5% of the world's universities. You have now finished school and you are starting your studies at the university. You should all realize that you did not just walk into a university. I would much rather say that you have joined a university. By Hungarian law, you have become citizens of Semmelweis University, which means that you are now as much part of our university as are your teachers and professors. You are now entitled to special rights, which go way beyond the student discount at public transportation in Budapest. Much more importantly, you will now have the right and opportunity to learn the intricate details of the functioning of the human body under normal and pathological conditions, and to be prepared to help those who succumb to a diseased state. But being a citizen of Semmelweis University also comes with a number of obligations and responsibilities. You will have to show devotion, motivation, and enthusiasm towards your studies, even at difficult periods of time. You will need to actively participate in the clinical and scientific activities of our university. And as part of our major decision-making bodies of Semmelweis, you will also share the responsibility of shaping the future of our university to the benefit of the entire society. Taken together, although it sometimes appears otherwise, we are all sailing in the same boat with the same goal and vision of improving people's quality of life. Studying and then practicing medicine or the related disciplines is an honor and a privilege for very few people. I am very happy that you have joined us and that we may join you during this very noble mission. Thank you. Köszönjük, igazgató úr. Vielen Dank, Herr Professor Mócsai. Thank you for the ceremonial speech. Tisztelt vendégeink! A Semmelweis Egyetem első évfolyamára beiratkozó hallgatók fogadalomtétele következik magyar, német és angol nyelven. Liebe Gäste, nun werden die immatrikulierten Studentinnen und Studenten ihr Gelöbnis in ungarischer, deutscher und englischer Sprache ablegen. Dear guests, the first-year students of Semmelweis University will now take their solemn oath in Hungarian, German and English. Kérem leendő első éves hallgatóinkat, hogy legyenek szívesek felállni, a magyar képzésben résztvevő hallgatók képviselői pedig fáradjanak a színpadra és tegyék kezüket a jogarra eskütétel közben. Wir bitten unsere Studierenden, sich von ihren Plätzen zu erheben. We kindly ask all first-year students to rise for the duration of the oaths. Kérem a magyar nyelvű képzésre beiratkozó hallgatókat, hogy nevük említésével mondják utánam a fogadalom szövegét. Én a Semmelweis Egyetem hallgatója. Ünnepélyesen fogadom, hogy hazámhoz, Magyarországhoz,
annak népéhez és alaptörvényéhez mindenkor hű leszek. Az egyetem és az általam választott kar hagyományait, erkölcsi és szakmai tekintélyét elismerem, azokat tiszteletben tartom. Fogadom, hogy jövendő hivatásomhoz méltó magatartást tanúsítok, a reán vonatkozó jogszabályok és egyetemi szabályzatok rendelkezéseit megtartom, az egyetemi közéletben mindezekre figyelemmel, felelősségemet átérezve veszek részt. Embertársaim titkait, amelyek tanulmányaim folyamán tudomásomra jutnak, megőrzöm. Oktatóimmal, hallgatótársaimmal és mindazokkal, akikkel az egyetemen kapcsolatba kerülök, a kölcsönös megbecsülés alapján együttműködöm, irántuk megértéssel és tisztelettel viseltetem. Hivatásomra kitartó szorgalommal és embertársaim iránt érzett felelősséggel készülök. Lelkiismeretemre és becsületemre fogadom, hogy mindezeket megtartom. Isten engem úgy segéljen. Köszönjük. Kérem, fáradjanak a helyükre. Ich bitte die Vertreter der Studierenden des ersten Studienjahres im deutschsprachigen Studiengang auf die Bühne zu kommen. Ich bitte die matrikulierten Studierenden des deutschsprachigen Studienganges, mir das Gelöbnis mit Hinzufügung ihres Namens nachzusprechen. Ich, Student in der Semmelweis-Universität, gelobe, mich nach Kräften zu bemühen, mir den dargebotenen Lehrstoff anzueignen und alle Fähigkeiten zu erwerben, die nötig sind, um Kranke heilen und ihre Leiden lindern zu können. Ich verpflichte mich, mich durch unermüdliches Selbststudium in der Heilkunde ständig zu verwirklichen. In allem meinem Tun und Handeln werde ich mich stets von der Sorge um die Leidenden und Hilfsbedürftigen leiten lassen. Meine Lehrer werde ich achten, ihren Rat und ihre Weisungen befolgen. Meinem gewählten Beruf gemäß werde ich mich immer würdig verhalten und bestrebt sein, der Universität durch meine Tätigkeit und Lebensführung zu weiterem Ansehen zu verhelfen. Alles, was ich während meines Studiums
von den Kranken zu sehen und zu hören bekomme, werde ich als Geheimnis wahren. Ich erkläre feierlich, dass ich die gesetzlichen Bestimmungen des Gastgeberlandes während meines Aufenthaltes in Ungarn einhalten werde, so wahr mir Gott helfe. Wir danken Ihnen. Bitte nehmen Sie Ihre Plätze ein. I kindly ask the representatives of the first year students of the English language program to come onto the stage. I ask the students registered in the English language program to repeat the words of the solemn oath after me, inserting their own names. I, student of Semmelweis University, promise under oath that I will respect the Hungarian laws and the fundamental law of Hungary. I promise that I shall abide by the regulations of Semmelweis University. I promise solemnly that I will respect the professors and teachers of the university. And that my conduct will be in keeping with the honor of my profession. I will keep the secrets of the patients that I learn about in the course of my studies. I will pursue my studies with full sense of responsibility. To prepare myself to the best of my abilities for all the duties and obligations of my profession, so as to be able to serve with my knowledge the progress of mankind. So help me God. Thank you. Please take your seats. Kérem, foglaljanak helyet, mit a némezi plac. A kiváló oktatók kitüntetések átadása következik. A Semmelweis Egyetem szenátusa 8 egyetemi oktatónak adományozott kitüntetést az egyetem érdekében évtizedeken át kifejtett kiemelkedő tevékenységük és kiváló oktatói munkájuk elismeréseként. A kitüntetéssel járó emlékérmeket dr. Szél Ágoston rektor adja át. Kérem a díjazottakat, nevük elhangzásakor fáradjanak ki és vegyék át a kitüntetést. Meine Damen und Herren! Jetzt werden die diesjährigen Auszeichnungen für herausragende Dozenten unserer Universität verliehen. Jahr für Jahr werden unsere Dozenten für ihre jahrzehntelangen Bemühungen und hervorragende Bildungstätigkeiten gewürdigt. Die Auszeichnungen werden diesmal an 8 Dozentinnen und Dozenten von Rektor Dr. Ágoston Szél übergeben. Dear guests, the next item is the presentation of the Outstanding Teacher Awards. Based on the decision of the Senate, 8 university teachers are awarded for their commitment towards the university and their outstanding educational activities. The awards will be conferred by Dr. Ágoston Szél, Rector. A Semmelweis Egyetem kiváló oktatója kitüntetést kapja. Az általános orvostudományi karon Dr. Gellér László, egyetemi docens, Városmajori Szíves Érgyógyászati Klinika, kardiológiai tanszék. Díját később veszi át. Dr. Mikja Ildikó, egyetemi docens, Farmakológiai és Farmakoterápiás Intézet.
Dr. Németh Anna, tudományos munkatárs, Anatómia, Szövet és Fejlődés Tanintézet. A fogorvos tudományi karon Dr. Kerémi Beáta, egyetemi docens, orálbiológiai tanszék. Dr. Jobb Fancsali Árpád, egyetemi docens, arc, álcsont, szájsebészeti és fogászati klinika. Az egészségtudományi karom, Simkó Katalin, főiskolai adjunktus, ápolástantanszék. Az egészségügyi közszolgálati karon dr. Gál Péter, dékán, egyetemi docens, egészségügyi menedzserképzőközpont. Dr. Szócska Miklós, egyetemi docens, igazgató, egészségügyi menedzserképzőközpont. Oklevelét később veszi át. Gratulálunk a kitüntetésekre! Ünnepségünket az egyetem rektora által adományozott Pro Universitate díjak átadásával folytatjuk. A Pro Universitate díjban azok részesülhetnek, akik több éves kimagasló tevékenységükkel hozzájárultak az egyetem céljainak magas szintű megvalósításához. Felkérem dr. Szélágoston rektorot a díjak átadására, egyben kérem a díjazottakat, hogy nevük elhangzásakor fáradjanak ki, és vegyék át az érmeket, okleveleket. Als nächstes folgt die Überreichung der Pro Universitate Preise. Der Preis geht an diejenigen, die mit ihrem Engagement und ihrer Exzellenz zur Umsetzung der Mission der Semmelweis Universität in hohem Maße beigetragen haben. Ich bitte Dr. Agoston Szél, Rektor der Semmelweis Universität, die Auszeichnungen zu übergeben. The next item is the presentation of the Pro Universitate Awards. Those professors are awarded with Pro Universitate whose outstanding commitment greatly contributed to the high standard realization of the university's educational objectives. The awards will be conferred by Dr. Ágoston Szél, Rector. A Pro Universitate díj bronz fokozatában részesül. Dr. Falus András, egyetemi tanár, Genetikai, Sejt és Immunbiológiai Intézet, oklevelét később veszi át. Dr. Noszár Béla, egyetemi tanár, Gyógyszerészi Kémiai Intézet. Dr. Pajol Attila, egyetemi tanár, 2. számú szülészeti és nőgyógyászati klinika. Gratulálunk a kitüntetésekhez. Köszönjük, rektor úr! Következik az egyetem kancellárja által adományozott Pro Universitate díj átadása. Felkérem dr. Szász Károly kancellár urat a díj átadására, egyben kérem a díjazottat, hogy fáradjon ki az érem és az oklevél átvételéhez. Es folgt die Übergabe der vom Kanzler der Semmelweis Universität verliehenen Pro Universitate Auszeichnung. Ich möchte Herrn Kanzler Dr. Károly Szász darum bitten, die Auszeichnungen zu verliehen. Gleichzeitig bitte ich die Auszeichnete hervorzutreten, um die Urkunde zu übernehmen.
The next item is the presentation of the Pro Universitate Award provided by the Chancellor of Semmelweis University. I would like to ask Dr. Károly Szász, Chancellor, to please confer the award. The awardee is kindly requested to please come onto stage when her name is being called in order to receive the award. A Pro Universitate díj bronz fokozatában részesül Baumgartnerné Holló Irén igazgató, pénzügyi igazgatóság. Gratulálunk a kitüntetéshez. Köszönjük, kancellár úr. Ahogy a korábbi években, úgy idén is számos hallgatónk nyerte el a Nemzeti Felsőoktatási Ösztöndíjat. A díjakat a karok dékánjai adják majd át, azonban engedjék meg, hogy kihirdessük az ösztöndíjasok névsorát. Liebe Gäste, nun folgt die Bekanntgebung der Namen unserer Studenten, die in diesem Jahr das Stipendium der Nationalen Hochschulausbildung erhalten haben. Dear guests, now we will announce the names of all our students who have won this year's National Higher Education Scholarships. 2017-2018-as tanévben nemzeti felsőoktatási ösztöndíjat kap az általános orvostudományi karon Acél Dóra Tímea, Andrási Noémi, Bárci Enikő, Belicai Marosi Gabriella, Bencsics Máté, Csűri Tamás Dániel, Egyed Bálint, Fésűs Luca, Fésűs Viktória, Hajdú Rozina Ida, Hegedűs Panna, Keller Dávid, Keszthelyi Márton, Magyar Márton, Mezei Tamás, Panta Cecília Rita, Szajúr Alex Ali, Simon Judit, Sziráki András, Trojnár Dóra, Vajk Dóra, Vecsei Nagy Milán, a fogorvostudományi karom, Balázs Emese Katalin, Bos Anna, Forgó Kristóf István, Iványi Dóra, Löchli Heike, Saláta József. A gyógyszerésztudományi karom Balog Lili, Fábián Márk, Faragó Zoltán, Fodor Viktória, Sós József, Tibák Alexandra, Varga Tamás. Az egészségtudományi karon Ábrám Boróka, Bíró Barbara, Bodnár Eszter Rita, Bodor Zsanett, Csapuka Zsanett, Elter Bettina, Erdős Réka Laura, Illés Ágnes, Kubik Anna Zsófia, Makai Gabriella, Szabó Petra, Tompa Orsolya. Az egészségügyi közszolgálati karom Ági Eszter, Szántó Dániel. Az elnyert ösztöndíjakhoz gratulálunk, a díjazottaknak sok sikert kívánunk a tanulmányaikhoz. Tisztelt vendégeink! Ünnepélyes tanévnyitónk zárásaként fogadják szeretettel a medikus zenekar előadását. A 2008-ban alakult zenekar tagjai elsősorban a Semmelweis Egyetem volt és jelenlegi hallgatói, de több más hazai felsőoktatási intézmény diákja is részt vesz az együttes munkájában. A javarészt szimfonikus felállásban működő zenekar amellett, hogy az egyetemi rendezvények rendszeres fellépője, többek között már Bayreuthban és Svájcban is adott nagy sikerű koncertet. Eddigi fennállásuk egyik legkiemelkedőbb eseménye a Zeneakadémián idén márciusban tartott teltházas jótékonysági hangverseny volt, ahol 1,5 millió forintot gyűjtöttek az egyes számú gyermekgyógyászati klinika javára. A medikus zenekar ezúttal Mendelssohn Hebridák nyitányát adja elő. Vezényel Dubocki Gergely. Liebe Gäste, zum Abschluss unserer Eröffnungsfeier folgt der Auftritt unserer Mediziner Orchesters. Das Mediziner Orchester wurde in 2008 vor allem von den musikalisch veranlagten Studenten der Universität gegründet, aber vier andere Studenten von den einheimischen Universitäten nehmen an der Zusammenarbeit des Orchesters teil. Das Sinfonische Ensemble ist regelmäßig auf verschiedenen Veranstaltungen der Universität zu hören. Sie gaben unter anderem erfolgreiche Konzerte auch in Bayreuth und in der Schweiz. Die bedeutendste Veranstaltung seit deren Gründung fand im März in diesem Jahr
an der Musikakademie im Rahmen eines Benefizkonzerts statt, an dem es 1,5 Millionen ungarische Forint für die erste Kinderklinik gespendet würde. Sie hören nun in der Aufführung des Medizinerorchesters den Auftakt der Hebriden von Mendelssohn. Es dirigiert Gergely Dubocki. Dear guests, as the closing act of our ceremony, please let me introduce the Medic Orchestra. The Medic Orchestra was founded in 2008 out of the university's musically inclined students. The members are current and former Semmelweis University students, but students representing other Hungarian higher education institutions take part in the work of the orchestra as well. The symphonic ensemble is a true staple at various university events, and among others, they gave very successful concerts in Bayreuth and in Switzerland. One of the most outstanding events of the orchestra was the charity concert held in March at the Liszt Academy, which was a sold-out performance. A revenue of 1.5 million Hungarian forints was offered for the benefit of the First Department of Pediatrics. Today, the Medic Orchestra will perform Mendelssohn's Hebrides Overture, conducted by Gergely Dubocki. Jó szórakozást kívánunk a műsorhoz! Wir wünschen Ihnen eine angenehme Unterhaltung. Please join me in welcoming the orchestra.
Dear guests, I think we are all moved by this fantastic music, as it is every time when we have an opening ceremony of the year. We always enjoy very much the Medic Orchestra fantastic performance. And as you know, it is the privilege of the rector to say a few words, may I say, spontaneously at the end of such a ceremony. And in contrast to my habit, which is always a couple of sentences about my connection with the music, which we actually have heard, I have to quote a sentence from Pope Francis. I think it is not improper to mention his opinion about the function and the role of the university. I have to admit that it was not absolutely incidental that I have come across with his statement, which I will immediately read aloud. It was about 24 hours ago, yesterday, when in Page we have celebrated, in the presence of many of you who are here, the 650th anniversary of the foundation of the Page University. The ceremony was really fantastic, and there would have been many instances which I could have recalled today, but it was this one which I have selected for you today, with which I would like to show something of what I feel also about the university. The sentence is a little bit perhaps complicated, not very long, but not easy to understand, but I hope that when you go home, you will be able to think about it and ponder upon the meaning of the sentence. It sounds as follows. The university is par excellence the place where consciences are formed amid intense debate on the demands of good, truth, and beauty, and those of reality, with all its contradictions. This sentence has been quoted by the Archbishop Alberto Bottari de Castello, who is the papal nuncio of Hungary, and he was present at this ceremony yesterday, and he has shown us a letter which was written to the Bishop of Page about this special occasion. I know that Semmelweis University is a little bit younger. We shall be 250 years old in 2 years, but if we count the length of time during which the university was active, I think that we are older than the Page University, because however it has been really founded 650 years ago, for a long time, for many centuries, the Page University was not active, in contrast to ours, which during the 250 years was constantly active. So I would like to express my thanks for you to be here, and let me repeat the sentence again so that you can think about it in the next few minutes or hours. The university is par excellence the place where consciences are formed amid intense debate on the demands of good, truth, and beauty, and those of reality, with all its contradictions. And it is my regular task to officially close this ceremony, and in this case, I go back to the book and I will read aloud the sentences which are the traditional sentences in this situation, at first in Hungarian. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, rendezvényünk végén az Egyetem Szenátusa és a magam nevében szeretettel gratulálok a kitüntetetteknek, az első évfolyamra beiratkozott hallgatóknak pedig kitartó szorgalmat és sok sikert kívánok tanulmányaikhoz. Megköszönöm minden kedves vendégünknek a részvételt, a 248. tanévnyitó ünnepünket ezennel bezárom. Sehr geehrte Damen und Herren, als Abschluss unserer feierlichen Eröffnung des 248. Studienjahres wünsche ich den immatrikulierten Studienanfängern für ihr Studium Ausdauer, Fleiß und viel Erfolg. Ich bedanke mich für das Erscheinen aller Gäste und beende hiermit die Veranstaltung. Dear guests, coming to the end of the opening ceremony, I would like to congratulate the awardees and wish our first year student perseverance and success in their studies on behalf of both the Senate of the Semmelweis University and myself. I would like to thank all our distinguished guests as well for honoring us with their presence. I hereby close the opening ceremony of our 248th academic year.
Kérem, énekeljük el együtt a szózatot. Wir bitten Sie, sich für das ungarische Nationallied Szózat zu erheben. Please rise for Hungary's national song Szózat. Kedves vendégeink, kérem Önöket, hogy felállva várjuk meg az egyetem vezetőinek kivonulását. Köszönjük, hogy megtisztelték részvételükkel az ünnepségünket. Viszontlátásra! Liebe Gäste, ich bitte Sie, den feierlichen Auszug des Vorstandes der Universität stehend abzuwarten. Vielen Dank, auf Wiedersehen. Dear guests, please remain standing for the reception of the university leaders. Thank you, goodbye.